Október 5-én szombaton ünnepelték az állatok világnapját a Rex Állatszigeten. Az időjárás idén valahogy nem nagyon akart a rendezők mellé állni. A tavaszi felelős állattartás napját teljesen elmosta az eső, a mostani ünnepségre viszont már csak kísérletet tudott tenni, mert a legelszántabb állatbarátok így is eljöttek. Péter, az állatok világnapja azért nektek itt mindig ünnep, hogy készültetek? Nagy izgalommal, de hála Istennek azért a nagy eső elmaradt, úgyhogy ennek nagyon örülünk. Itt a Rex Állatszigeten az állatok világnapja minden évben az egyik legnagyobb öröm és legnagyobb rendezvény számunkra. Ilyenkor nagyon nagy hangsúlyt fektetünk arra, hogy egyrészt tudjunk ne csupán örömet és egy izgalmas, tartalmas rendezvényt adni, hanem ismeretszerzési lehetőséget is azoknak, akik szeretnének egy kicsit állatos tudásban, kutyás tudásban bővülni. Ebből a célból most itt egy ilyen állatorvosi standot is létrehoztunk, ahol különféle betegségeket, anatómiai bemutatókat, illetőleg szívféreg szűrést is végzünk. Megmutatjuk, hogy mennyire egyszerű megtudni azt, hogy a kedvencünk az fertőzötte vagy sem, és hogyan lehet védekezni ezzel ellen a betegség ellen. De természetesen a program nagyon sokszínű és egyéb információs standokat is tartalmaz, hiszen itt a immunrendszer erősítő szereitől kezdve az antiparazitikumokon keresztül a legkülönbözőbb állateledelek gyártói is felsorakoztak, akik ugyancsak nem csupán portékáikat, hanem egyben az állattartásnak, a felelős állattartásnak az információit is átadják. Most egy kicsit divat lett a környezetvédelem, a környezettudatosság, ezt mennyire érzitek? Mi is érezzük ezt, és látjuk azt, hogy a környezettudatos magatartás az a felelős állattartás része is kell, hogy legyen. Ezt próbáljuk már régóta sugallni, és régóta az állattartóknak is elmagyarázni. Nem csupán a kutyaőrülékről van itt szó, hanem ha belegondolunk, akár az is, hogy a lejárt gyógyszerekkel mit csináljanak, hogy ezt nem lehet kihajítani, vagy hogy egy antiparazitikum az lehet, hogy a állaton hat, mert az melegvérű állatokon nagyon jól hat, de esetleg, hogyha környezetbe kikerül, akkor ártatlan állatokat is elpusztíthat, tehát nagyon óvatosan kell ezekkel a visszamaradt anyagokkal is foglalkozni. Visszatekintesz az elmúlt 26 évre, mire vagy a legbüszkébb itt az Állatszigeten? Arra vagyok a legbüszkébb, hogy folyamatosan fejlődik ez a létesítmény, és igaz, hogy én is most már egy csomó dologban átadtam a stafétát az utánam jövőknek, mégis azt látom, hogy mindig egy újabb és újabb kihívás elő kerülünk. Most például az Állatvédelmi Oktató Központunknak ennek a felelős állattartás most már Zoo Hungarikumok háza is, hiszen kitaláltuk, hogy ne csupán a felelős állattartóknak és a jövő felelős állattartóinak legyen ez a központja, hanem egyúttal legyen egy olyan múzeum, ahol a magyar állatfajtákat, társalatok, gazdasági állatok, vadon élő állatok, jellegzetes magyar specialitásokat is bemutathassuk, úgyhogy reméljük, hogy ősszel talán már parlament elé kerülhet az a javaslat, ami, hogyha elnyeri a honatyáknak a szavazatát, akkor az elkövetkezendő években megépülhet, és egy országos oktatóközpontként itt a Rex Állatszigeten a jövő generációknak, a felelős állattartóinak a ezreit fogja majd tanítani, oktatni, nevelni. Sosem állsz meg, sosem adott fel? Ahogyha megállnék, akkor valószínűleg már tolószékben lennék. Én azt gondolom, hogy a mozgásban lét, az az én lételemem. Számomra mindig is nagyon fontos volt az, hogy újabb terveket szövögessek, mert azt gondolom, hogy folyamatosan változik a világ, és a napokban például az óvodásoknak tartottam egy kis foglalkozást a Állatok Világnapja kapcsán, és ott jöttem rá arra, hogy az óvodások már most 10 év után egészen mást igényelnek, mint 10 évvel ezelőtt. Sokkal nehezebb őket lekötni, sokkal nehezebb egy olyan élménycsomagba belecsomagolni ezt az információt, amit én szeretnék átadni nekik.
Úgyhogy ők nagyon kritikusak, ezért nagyon szeretek az óvodásokhoz menni, mert ez tényleg olyan, mint egy színi előadás. Hogyha az ember pocsékszínész, akkor az óvodások azt meg fogják mutatni, és unatkoznak, vagy kiabálnak, vagy más csinálnak. Tehát egy picit ilyen a világ is, hogy ha azt akarjuk, hogy felfigyeljenek ránk, hogyha azt akarjuk, hogy az mi üzenetünk az eljusson ebben az óriási reklámzajban, ami minket körülvesz, akkor alkalmazkodnunk kell a világhoz, hogyha nem akarunk egy Dino Mausoleummá válni, akkor föl kell vegyük a fordulatszámot. 26 évvel ezelőtt ilyennek álmodtad meg az alapítványt és az Állatszigetet? Ha visszagondolok, itt pont egy olyan 15-20 méterrel arrébb a bölgyári hulladékok tetején lógattam a lábamat kezdő állatorvosként, és hát ez bizony egy sitlerakó hely volt, ahol most vagyunk. Akkor már voltak reményeim. Persze nem így álmodtam meg, de nagyon szerettem volna, hogyha ilyen lett volna. Most úgy érzem, hogy az álmaim nagy része megvalósult, de ahhoz, hogy egy kicsit most hátra tudjak dőlni, ahhoz az Állatvédelmi Oktatóközpontunk megnyitóján kéne legyek, akkor fogok úgy érzem egy picit úgy szusszanni egyet, és azt mondani, hogy na, most elérkeztünk egy nagyon fontos állomáshoz. És lesz, aki tovább vigye? Bízom benne. Egy nagyon lelkes csapat munkálkodik itt a Rex Állatszigeten, és mindig vannak olyan fiatal, agilis állatbarátok, akik saját ügyüknek tekintik az állatok ügyét, és ők fogják biztosan továbbvinni. Én is teszek róla, hiszen 4 gyermekem van, és mindegyik nagy állatszerető, hogy ők is vigyék tovább ezt az ügyet, de folyamatosan keresünk önkénteseket, akikből aztán szép napon lehet, hogy munkatársak lesznek itt az Állatszigeten, és a mi reményeinket valóra váltják a jövőben. A rendezvény a Rex Tanoda kutyasulisainak bemutatójával kezdődött. Itt mindenkinek alkalma nyílt arra, hogy lássa és megértse, milyen szoros a kapcsolat az ember, és mindig hű barátja a kutya között. És a kutya visz minket sétálni, ha fordítva. Az elérendő cél, hogy a kutyagyermek jobb válizületével a bal lábunkkal egy vonalban közlekedjen, mindezt lalapórázon tegye. Közben kíváncsian figyelje, hogy milyen vezényszavakat közvetítünk felé, és tanúsítsa azt a viselkedést, amit a vezényszavak jelentenek. Törpe schnauzertől a farkas kutyáig, a német juhász kutyáig mindenféle kutya van itt a kutyaiskolában, mindegyiket meg lehet tanítani? Attól függően, hogy mennyire jó tulajdonságokat örökölt az őseitől, a fajtától függetlenül alapgyakorlatokra bármelyiket meg lehet tanítani. Mi az, amit itt meg kell tanulniuk a gazdiknak és a kutyusoknak? Elsősorban azt kell megtanulniuk, hogy idegen emberek és állatok jelenlétére közömbösen viselkedjenek, hogy ne zavarjunk a kutyatartásunkkal senkit. Mi kutyások találtuk ki azt, hogy egy ragadozó állatot beengedünk a családba, ezzel viszont ne zavarjuk senkinek a létét, a biztonságát. Másodszorban pedig meg kell tanulni a kutyáknak, hogy azok a vezényszavak, azok a hangjelek, amiket adunk nekik, az milyen viselkedést követelünk tőlük, és ennek a fényében kell úgy viselkedniük, hogy a társadalmi elvárások ezt elvárják tőlük. Egy oktatónak kivel nehezebb bánni, a kutyával vagy a gazdájával? Kutyakiképzőként ügyesen és könnyen tudom befolyásolni a kutyák szokásait és érzelmeit,
a gazdáknak a szokásait és érzelmeit sokkal nehezebb megváltoztatni. Sokszor a kutya nem kívánatos viselkedése a gazda viselkedésének a következménye, így a kutya gazdájának a gondolkodás módját is egy kicsit olyan irányba kell terelni, hogy képes legyen megérteni, hogy hogy működik a kutyája, és képes legyen ennek fényében utána a kutyája szokásait és érzelmeit úgy irányítani, ahogy az neki tetszik. Volt már olyan, hogy valakinek azt mondtad, hogy figyelj, hát ez neked nem, mert te ne tartsál kutyát, mert nem neked való. Így nem, szépen becsomagolva viszont igen. Azt szoktam mondani, hogy van olyan kutya, amelyik az adott életközösségbe, ahova sodorta az élet, nem való, vagy nem tud, vagy nem akar beilleszkedni. Van olyan, hogy a kutya veleszületett tulajdonságai olyanok, hogy erősebb pszichikailag, vagy fizikailag is a vezetőjénél, és mivel neki a természet törvénye az diktálja, hogy azzal működjön együtt, aki nála fizikailag, pszichikailag erősebb és nemesebb, mert akkor marad életben, ezért egy ragadozó állat nem fog olyannal együtt működni, aki nála gyengébb bármilyen tekintetben. Mennyi minden tanítható meg egy kutyának? Nemrég olvastam, hogy egy idős professzor ezt kipróbálta, és valami 200 feladatot tudott betanítani a kutyájának. Van határ? Azt gondolom, hogy a kutyával való együttműködés sokban függ a kutya veleszületett tulajdonságaitól. Mondhatjuk ezt köznapi néven, hogy mennyire jó a tanulóképessége, mennyire ügyesen aszociál. A ráfordított idő energiától is függ, illetve a kutyavezető szakmai tapasztalatától, illetve attól, hogy mennyire ismeri a kutya működését. Nem tudom, hogy van-e ilyen határ, hogy meddig vagy hányféle gyakorlatot képes a kutya elsajátítani, de ami a mindennapi élethez és a kultúrált kutyatartás, az együttéléshez szükséges, ahhoz még egy gyenge ösztönadottságú kutya is elegendő szokott lenni, kellő szorgalommal. Mit tanácsolsz? Hogyan válasszunk kutyát? Nagyon nehéz kérdés. Mindenféle tudományos módszerek vannak. Azért én azt tanácsolom mindenkinek, hogy mielőtt kutyát válasz, döntse el, hogy milyen feladatrendszerre vagy feladatkörre szeretné használni a kutyát. Ha csak úgy szeretne egy kutyát, akit lehet szeretni, és hogy a kutya viszont szeressen, akkor pedig olyat válaszol, amelyik tetszik neki már első ránézésre. És lehetőleg a szőrminősége olyan legyen, hogy a mi éghajlatunkhoz igazodjon, tehát legyen ajszőrzete, hogy képes legyen az időjárás viszontagságait átvészelni, és méretét tekintve a tartási körülményekhez igazodjon, ha pedig a kutyavezető, a gazda egy sportos életmódot folytat, akkor vadász vagy őrzővédő fajtájú kutyát válasszon, ha valaki egy kicsit kényelmesebb életet él, akkor pedig olyat, amelyik egy ilyen kedvtelésből tartott, inkább társasági kutya. Vásárolt fajkutya vagy örökbefogadott keverék, melyik a jobb? Hát az a helyzet, hogyha fajtatiszta kutyát vásárolunk, ott a vételár elég magas lehet, hogyha olyan tenyészetből választunk, ahol a tenyésztő az adott fajtának a nemesítését életcéljául tűzte ki, akkor olyan egyedeket választ, amelyik magas költséggel kerülnek a birtokába, és ennek a versenyeztetése, a tenyészszemlék, a kiállítások esetleg, ha őrzővédő fajtája, akkor a munkavizsgára felkészítés egész magas költségekbe kerül, és hogyha a tenyésztésbe vétele szükséges, mindennel rendelkezik a kutya, akkor így nyilván a születendő szaporulat is olyan árba kerül. Örökbefogadásnál, árva kutyánál pedig van egy jelképes örökbefogadási díj, tehát itt lehet a kezdő költségeket csökkenteni, de nem tudjuk a kutya előéletét, és esetleg olyan viselkedés problémák előfordulhatnak, amit a későbbiekben korrigálni kell, ahhoz pedig szükséges szakembert igénybe venni, ez esetleg megint költségeket von maga után. Kiknek ajánlanád a Rex tanodát? Mindenkinek, aki szereti a kutyát, vagy szeretne kutyázni, akinek már van kutyája, ő bármelyik csoportban a képzettségi szintjének megfelelő talál magának hasznos elfoglaltságot szabad idejében, aki még nem kutyázott, annak a kezdőcsoportban, vagy a kölyök suliban, akinek pedig nincs kutyája, az választhat örökbefogadásra váró kutyák közül. Vannak olyanok, akik nem tudnak, vagy nem akarnak kutyát tartani, ők pedig önkéntes tanfolyam elvégzése után árva kutyákkal akár kutyasulizhatnak, vagy kutyát sétáltathatnak az alapítványnál. Ha ha ha!
Mint már oly sokszor, a házigazdák műsorvezetők szerepét a két felelős állattartó színész, Timko Eszter és Magyar Attila vállalta. Felléptek olyan sztárok is, mint Gianni Annoni, Debreceni Zita és Mádai Vivien. Az Állatok Világnapján színes beszélgetések és bemutatók voltak, a család minden tagja talált magához illő programot. A kicsiket a Szépernő Színház színészei szórakoztatták, majd kreatív foglalkozásokon vehettek részt. Bár az idő szomorkás volt, az Állatok Világnapját így is sokan ünnepelték az Állatszigeten. Egy állatorvosnak mit jelent az Állatok Világnapja? De azokkal a élőlényekkel vagy társainkkal ünneplünk, akikért a mindennapokban dolgozunk. Tehát nem csak a kutyákkal meg macskákkal kapcsolatosan, hanem a haszonállatokkal vagy az erdei állatokkal kapcsolatosan is, hiszen mi erre esküdtünk fel, hogy az állatok egészségét megőrizzük, illetve hogyha gond van, akkor megpróbálunk segíteni rajtuk. Neked mit jelent az Állatsziget személy szerint? Az Állatsziget? Hát a életem, legalábbis a munkás éveim javát, hiszen több mint 15 éve dolgozom már itt, és ez idő alatt elég sok víz lefolyt a Dunán, ahogy mondani szokták. Rengeteg állat megfordult nálunk, és ha nem is ugyanannyi, mint amennyien bekerültek, de nagyon sokan gazdához jutottak. Az elmúlt 15 évben mi volt az, ami a legnehezebb feladatnak bizonyult? Az iszap katasztrófa az borzasztó volt, tehát ilyet nem láttunk még. Amikor bekerültek az első sérült állatok, juh is került be például, és egy juh szőrzetéből kimosni, vagy gyapjából kimosni a vörös iszapot, az egy borzasztó és emberpróbáló feladat volt. És látni azt a szenvedést, amit ezek az állatok megéltek. És mi volt a legszebb? A legszebb? Nekem mindig a gyerekcsoportok jelentik a legnagyobb örömöt, amikor látom az őszinte gyerek szemeken, hogy tetszik nekik a terület, szeretik az állatokat, és megpróbálnak rajtuk segíteni. Tehát a gyermeki őszintesség és az ő jövőjük, ami egyébként a mi jövőnk is, ez tetszik a legjobban. Mi az, amit szeretnél még elérni itt? Hát ha nullától ugye tízes skálán értékelem a helyzetet, akkor a tízes szint az lenne, hogy bezárna a Rex Állatsziget, mint menhely, és egy kutyapanzió vagy egy macskapanzió alakulhatna, vagy jöhetne itt létre, de azt hiszem, hogy ez egy kicsit még arrébb van. Minél több állatot adjunk körökbe, és minél kevesebb kerüljön be menhelyekre. Ha meg tudnád változtatni az emberek gondolkodásmódját az állatokkal kapcsolatban, akkor milyenné tennéd? Gondoskodóvá, odafigyelővé és felelőssé, de ez nem csak az állatokkal való kapcsolatukat érinti, hanem embertársaikkal való kapcsolatot, hiszen a kettő szorosan összefügg.